Sziasztok, én Blackwood vagyok, és amit már megígértem az előtti videóban, GTA San Andreas. Tehát akkor nyilván itt az FPS jelző bejement. Szerintem akkor most látszani fog. Start a game, a new game, volt amikor már csináltam meg missziókat, és nem akarom, hogy látszódjon a hangot. Nem tudom, hogy veszek-e, múltkor sem vett fel semmit, pedig akartam volna Super Mario-nál. Na mindegy, nem nézzük ezt végig, nem leszarjuk. Ezt lekakívjuk magas. Na, tehát, anyádat. Na, tehát megszereztük ezt a biciklit, ami tök faszántos lenne, néz ki. Anyád, 8 FPS, és nem nincs semmi lag. Nem. Tehát, anyádat, késé, mindegy, tehát mi oda el kell jussunk a kicsihez. Akkor jussunk a későhez. Nyátokat. Tehát el kell jussunk a késéhez. Akkor jussunk el a késéhez. Nem tudom, anyádat! Anyádat. Anyád szeret? Mert ezek esetén. Hó! Anyátok. Anyátokat. Ó! Anyádat. Ó! Mindegy. Nagyba dolgozok. Aztán le fog állni 15-ben, beállítottam, mivel még nem raktak. Elvették a bor. Vagy még nem is volt. Anyádat. Fehér biciklis. Városszát járó. Anyádat, mekkora féket bebasztam. Ez visszajön az FPS-ünk. Anyádat. Ki a fasz? Mi a fasz? Ez egy fasz. El kell jussunk a kézéhez, refogálnak vagyunk, gyorsabban te. Hamarabb oda kell jussunk. Ez amúgy végigjátszás. Jaj, ez kemény. Fasza. Mi a szaros kapca? Várj. Melyik a késé? Szarság. Ez legyen. Case the Embers Empire. Mi a szar? Be tudok menni. Ki van? De mi a szaros répa? Ha? Mi a szaros? Mi a szar? Nem tudtam semmit. Szaros kapcás. Nyádat. Maradom, megkeresem a késő, mit tudom én, mit is jövök. Na, tehát itt is vagyok, megtaláltam a későt, valami is ez a ház volt. De hát lássuk a missziókat. Mi van itt? Big Smoke. Nem mondod. Bejöttem ide. Anyád, ezeket nem nézzük végig. Mit kell csináljak? A szaros kapca, sweet and candy. What? Szarom, hogy ezek miket. Csempa le. Hogy ezt fel, és menjek utána. Hát én megyek. Valamit csináltam. Mi a fas? De nem kellene megelőzni őket, mert nem tudom, hogy hova kell menni, de azért kicsit
tartani a strapát velük. Szerintem az velünk van egyáltalán. Be fognak fordulni? Ne. Fassamat. Már jól tudok vezetni. Mi a szaros kapca? Menj már! Lőnek engemet itt a... Hát de miért rám jöttek, szar? Szar vagy! Te ez egy fosz! Mit lő itt? A kurva anyádat! Most nehogy elhúztak ott. Mi a szar? Menj el, te szar! Hajtsál! Jön ez a hátamba, hajts! Nyádat! Kurva vagy! Ez egy fosz! Bevallom, hogy ez egy fosz! Ez egy fosz! Arra kell! Arra kis... Anyádat! Anyád szeret? Anyád szeret, bassza meg! Hajtanom kell, mert ha nem, akkor... Szesztünk egy kis időt? Mert megöli. Hát ezen át lehet menni? De vagány volt ez. De mitől van olyan kevés életem? Bassza meg. Anyádat. Kurva! Mi a szaros répa? A szar! De most neki fogunk izélni. Kurva! Hol már hó? Ez egy fasz! Ez egy fasz! Basszad meg! Keményen voltunk bele, nem beszéltem, hogy meggondolkoztam, hogy fett. Menj már, hagyjál már bele. Elj, fáradok. Na, vagy. Anyádot. Ott van az a szaros zsípa. De basszáltak, hogy beléje ment az a kocsi. Nem kenni rá. Fossamot. Le akar lőni. Nem halt az mi a szagy. Az egy fosz. Menj már. Nem kell sok idő. Majd te vécél. És köszönöm szépen. Hú. Ez kemény volt, bassza meg. Mondom,
girl.